Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el ez a személy, akire gondoltok, mi az, amiről hallgat, de igazából jó lenne, hogyha tudnátok róla, úgyhogy ma ezt nézzük meg, hogy mi az, amit elhallgat előletek. 3 különböző pakliból szoktam 3-3 lapot kérni, úgyhogy most hozzá is kezdünk. Szóval miről nem beszél ez a személy, mi az, amit nem mond el, miért nem mond ő el. Ez az első, a második szerint mit nem mond el. És a harmadikat is megnézzük, az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, ezzel pedig arról üzen, hogy mi az, amit elmondan a szíve szerint, bár lehet, hogy nincs rá lehetősége, módja, bátorsága. Szóval mi az, amit elhallgat ez a személy, mi az, amiről nem beszél. Nos, megjöttek a kártyák, és nézzük. Az első a kelyhek 10-es, az erő és a botok királya. A másodikból kijött az érmék 9-es, az érmék 7-es és a botok 9-es, és akkor a harmadik kártyát, azt meg majd megnézzük. Lássuk. A kelyhek 10-est szokták azt mondani, hogy ez a boldog család kártyája, de ugye az érmék 10-esre is használják a családot, de az egyik az az érzelmi család, az érzelmi boldog családot jelöli, a másik pedig a fizikai síkon megjelenő az anyagi világunk családját jelenti. Tehát ez azt a szituációról beszél, ez a kelyhek 10-es, amikor az érzelmi családról beszél. És én nekem itt most kicsit ironikusan hangzik ez a boldog család dolog, mert tehát én most, ahonnan én nézem abból a szemszögből, ez egy ilyen, hogy nézzünk a szivárványra fölfelé, és abban reménykedünk, hogy egyszer nekünk is jót hoz. Tehát, hogy így nem azt jelenti most az én értelmezésemben, az én intuícióm szerint, hogy ő valóban megéli ezt az érzést, hanem azt mutatja, hogy ő még mindig ebben az illúzióban, ebben az ábrándban éli az életét, és lehetséges, hogy azon gondolkodik, hogy ha még kitart, ha még tesz bele erőt, akkor egyszer csak megtörténik a csoda, és akkor ez a szivárvány az összes kelyhével együtt megérkezik az életébe. Addig is egyébként egyesek, addig is eljátsszák a botok királyát, aki nagyon cselekvőképes, nagyon szenvedélyes, nagyon haragos is tud lenni, ha nem úgy történnek a dolgok, ahogy azt ő szeretné, és az a nagyon negatív megélése, és itt most azt érzékelem, hogy sokkal inkább ezt a minőséget képviseli itt a botok királya, nem azt a fajta szerető férfit, aki a tűzbe is értetek menne, vagy a másikért menne, hanem aki dühös, aki azért dühös leginkább, mert hogy itt van ez az ábránd. Ő kitart, hiszen beleteszi az energiát,
és nincs eredménye, nincs meg az az eredmény, amit ő szeretne, pedig ő tudja, az ő nézőpontja szerint, tudja, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy ő megkapja ezt a boldog családot, meg is csinálja, és mégse. És mégse azt kapja, amit akar, és mégse látják meg az ő értékeit, és mégse abban vannak abban van a dolog, vagy úgy vannak a dolgok, ahogyan azt ő elképzeli. De akkor miért nem? És akkor én itt azt a haragot érzem ebből a lapból, mert hát a botok királya tulajdonképpen ő a dühös, haragos is, tehát hogy azért nehogy azt gondoljuk, hogy ő mindig csak a szuper szerető, cselekvő és szuper jó férfit jelenti, nem, neki ott van az a sötét oldala, a sötét vörös, a mély vörös, amikor a düh jön elő belőle, amikor az agresszió is előjön, és olyan most nekem itt ezzel a bottal a kezében, mint aki toppant egyet a bottal, hogy akkor most így varázsolni szeretnék, és nem történik semmi, és akkor ezért ő dühös, hogy mi az, hogy nem működik ez a varázslat, hiszen kellene. És itt, szóval én itt most ezt érzékelem belőle. Itt a következő sorban az érmék 9-ese van. Az érmék 9-ese az anyagi függetlenséget jelenti, azt a jólétet tulajdonképpen, ami még nem a családban van, hanem pont a családot megelőző jólétet jellemzi, és az érmék 7-ese pedig a munkalapja és a türelemlapja. Valószínűleg ő nem egészen, tehát ő beleteszi itt az energiát, és azonnal akarja az eredményeket. Azonnal akarja látni azt a boldog családot, de ha nem, akkor legalább az anyagi jólétet szeretné látni. És nem biztos, hogy van türelme, vagyis lehet, hogy még türelme is van, csak nem biztos, hogy jó irányba tanúsít türelmet. Mert itt a botok 9-esével az egy belső védekezést mutat. Tehát azt mutatja, hogy van én nekem türelmem, még meg is nyitom magamat időnként ebben a nagy türelemben és nagy várakozásban, csak nem biztos, hogy jó embernek nyitom meg. Tehát nem biztos, hogy jó ember felé vagyok én türelmes. Illetve lehet, hogy én magamban tuszkolom le az eseményeket, hogy akkor én legyek már türelmes, fogadjak el, ugye ez a mai világunk erről dumál állandóan, hogy legyél elfogadó, legyél befogadó. Nem, nekem pont annyi jogom van az élethez, mint bárki másnak. És az a másik, mondjuk, az én rovásomra csinál valamit, akkor nem kell vele türelmesnek lennem és elfogadónak lenni. Na itt viszont azt érzem, hogy ő, ezért mondtam, hogy rossz irányba türelmes, mert lehet, hogy olyan valakivel elfogadó és olyan valakivel szemben türelmes, aki tulajdonképpen nem azt, hogy nem érdemli, mert bárki megérdemli, hanem hogy nem azt támogatja őt ebben, hogy elérje a célját, amiért ő az energiát kifejti. Tehát, hogy így, ami miatt nem történik meg az a varázslat, amit a botjával toppantva várna, az azért nem történik meg, mert hogy ő nem jó helyről várja. Tehát, hogy ő a türelmet mondjuk nem a megfelelő személyre vagy helyre pazarolja, a saját türelmét. És az anyagi függetlenség is egyfajta álomnak tűnik itt ebben a pillanatban, mert hiába tesz bele munkát, ha rosszul irányozza, akkor az elfolyik, az nem jó helyre megy. Tehát hiába, mondom most egy példát erre, hogy az anyagi függetlenségünket jelentheti egyeseknél azt, hogy jó fizetése van, elegendő fizetés, vagy egy elegendő jövedelme van ahhoz, hogy biztosítsa saját maga számára
a megélhetést, de mégsem elég. És mitől nem elég? Attól nem elég, hogy esetleg túl sokat akar az élettől, például ugye van, aki hát nagyon drága dolgokra költ, amikor nem engedhetné meg, vagy van, hogy olyan személyekre költi el a pénzt, vagy a fizetését, akiktől nem kap vissza, semmilyen módon nem kapja vissza, se érzelmileg, se más támogatásilag. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy úgy kell elkölteni, vagy úgy kell adni másnak, hogy azt visszavárjuk, hanem ennek ilyen egyensúlyban kell lenni, ennek a körforgásnak meg kell lenni, ahogy szokták mondani, az adok-kapok egyensúlynak, és ő folyamatosan olyanokra pocsékolja az ő javait, és nem csak az anyagi javak, az érzelmieket is gondolom, ahonnan nem jön vissza. Azoknak nyitja meg magát, ahonnan nem jön. Tehát látható itt is, hátulról süt a nap, ő meg a sötétség felé néz. Tehát nem a fényt nézi, nem azt, ami őt táplálja, azt így ki akarja zárni az életéből, és olyan, mintha itt erről nem beszél, hogy dühös amiatt, hogy nem sikerülnek a dolgai, dühös amiatt, hogy ő nem azt kapja, amit ő vár, hiába teszi bele a munkát, az erőt, a türelmet, mégsem az történik, amire ő számít, és pedig mások fele ennyi energiával, fele ilyen sok mindennel jobban elérik a céljaikat, ő meg nem. De azt látom, tehát ennek egyetlen oka van, hogy ő maga nem engedi meg. És néha szoktam erről is beszélni, hogy bizony, például van egy ilyen jellegzetesség sok embernél, hogy nem engedjük meg azt, hogy érezzünk, és nem vesszük észre. Például azt hiszük, hogy ahogy szeretünk egy embert, az a szeretet. És amíg nem találkozunk egy másikkal, akit sokkal intenzívebben, sokkal mélyebben tudunk szeretni, addig tényleg azt hiszük, hogy az az előző volt a szeretet. És főleg, amikor így megtapasztaljuk, hogy milyen egy ikerlánggal való kapcsolódás, na akkor értjük meg igazából, hogy milyen a valódi szeretet. De ott meg annyira be vagyunk zárva abba az előző megért szeretet körbe, hogy azt hiszük, hogy az a szeretet, hogy sok esetben ez például egy ikerlángnak a bejövetele olyan érzelmi viharokat okoz bennünk, amiről nem tudjuk, hogy mit jelent, és bizony gyakran téves következtetéseket is tudunk levonni belőle, mert hogy, tehát mondom, olyan végtelenül ismeretlen érzések ezek, de ezek a valódi szeretet érzései, amivel nem tudunk mit kezdeni, és ő lehet, hogy egy ilyen szituációban van, tehát lehet, hogy ő elképzeli magának, sőt, lehet, hogy egy ilyen nagyon mély érzelmeket képzel itt el magának, és arra vár, hogy beérkezzen, viszont nem engedi meg a beérkezését, és ez nagyon nagy problémát tud okozni, és még azt sem vagyok benne biztos, hogy ezt ő tudja. Tehát nem ismerte még fel, mert különben nem állna itt elzárva magát, hanem csak azt ismerte fel, hogy ő neki vannak vágyai, beleteszi az erőt, nem teljesülnek, és ő úgy dönt, hogy akkor még dolgozunk rajta, és még akkor türelmesek leszünk, aztán majd történnek a dolgok, de ez nem fog vinni sehova. Ez nem fog előre vinni, ez csak azt jelenti, hogy akkor itt nem fog vinni sehova, akkor megint ábrándozunk, és akkor ez a körforgás, ez megy, ilyen végtelenben, ahogy most mutatom, mert hogy az ilyen végtelen jelet ír le. Tehát ez egy ilyen végtelen körforgás. Most ugye eszembe jutott az ikerláng, és
az is eszembe jutott vele, hogy például az ikerlángok akár 100 inkarnáción, tehát 100 életen keresztül is próbálják ezt legyűrni magukban, egymással, 100 életen keresztül, hogy végre beteljesedjen, és azt végig szenvedik tulajdonképpen, mert nem találják a kulcsot hozzá, hogy mit kell és mit lehetne tenni. Hát ez nagyon nagy probléma tud lenni. Olyan, mintha ő is, nem azt mondom, hogy ebben van, csak most ez jutott eszembe, hogy azok is hasonlóan élik meg ezt az elképesztő nagy energiákat, hiszen azért itt az erő itt van, tehát ezek nagyon jelentős energiák, amiket itt mutatnak a lapok. Úgyhogy ez az, amiről ő nem beszélne, vagy nem beszél nektek, mert ez a hullámzás, ez a fönt a fellegekben, aztán lent a Marianna-árok alján, de hát ez a hatalmas ingadozás, amit érzelmi ingadozás, és mindenféle anyagi is lehet akár ezt, amit ő megél, és ezt ő nem tudja, hogy hova tenni, és ezt gyengeségnek véli, ahogy akár mi is annak vélhetjük, az ilyen érzelmit, ez gyengeségnek, és nem beszélünk róla, viszont én pedig azt gondolom, hogy, és azért is csinálom ezeket a videókat, hogy pont az én gyengeségeim megmutatásával tudjak nektek úgy segíteni, hogy nem kell félni, van ilyen. Mindenki átmegy rajta, csak nem tudjuk, hogy van. Tehát én, amikor elkezdtem eleinte ezt az önismeretet, eleinte hát rácsodálkoztam, amikor hallottam, hogy jaj, nem csak én érzem ezt, jaj, más is küzd ezzel a problémával, hogy vagy ez nem olyan nagyon nagy tragédia. Szóval, hogy így emlékszem nagyon is arra, hogy milyen érzés volt nekem ezt megélni, és ez a személy, azt hiszem, ő hasonlóban van, csak ő nem tudja elmondani. Nincs meg, hát nagyon erős benne, inkább így mondom, a szégyen érzete, ami nem teszi lehetővé azt, hogy ezt elmondja, másrészt meg nem is ismeri fel. Úgyhogy ezért nem beszél róla. És akkor nézzük a harmadik sort, hogy itt mit mutatnak a lapok. Ez az első kártya arról beszél, hogy túlságosan megkínzottnak, összetörtnek, vagyis hogy szégyenteljesnek érzi magát ahhoz, hogy beszélgetni tudna veled, bármiről is, erről is, vagy akár másról is. Aztán a második alapján azt mondhatjuk, hogy, vagy azt mondaná, hogy egy olyan egészségtelen kötést csinált, vagy tartott fenn olyan hosszú ideig, ami nagyon rossz hatással volt ő rá, és ezért is nem tud most úgy kommunikálni. Illetve ez utalhat arra is, amit mondtam, hogy ő be sem meri ismerni, hogy mi játszódik le benne, mert olyan egészségtelen ez a kötődés, ami van, hogy nem mer vele szembesülni. Nem mer vele szembesülni, és nem is tudja, hogy mit kezdjen vele. Na, és akkor megnézzük a harmadikat, ami azt mondja, hogy nincs elég akarateleje, még nem áll készen se a változtatásra, se semmire. Tehát ezt mondom, hogy itt egyelőre csak ebben a dühös vagyok az egész világra, hagyjon engem mindenki békén, mert miért nem jönnek össze a dolgok, én megteszek mindent, én akarom, én gyakorlom a vonzás törvényét, és nem jön be, és nem sikerül, és nem, miközben csak annyi az egész problémája, és nagyon sokan lehettek hasonlóan, akiknek nem történik meg az életében az a fajta kis csoda, vagy nagy csoda, amire vár, csak annyi van benne, hogy nem vagytok tisztában azzal, vagy ő sincs tisztában azzal,
hogy mi az, ami itt is mondta, hogy az az egészségtelen kapcsolódás, mi az az egészségtelen hozzáállás az élethez, a folyamatosan a negatív dolgoknak a megélése, az örökös agyalás, az a fajta agyalás, hogy mi történt, miért történt, lejátszani ezerszer egy megtörtént sérelmes eseményt a fejünkben, akár egy újabb párbeszédet, hogy mit mondanék neki, és hogy beolvasnék neki, és ezek játszanak a fejünkben. Na most képzeljétek el, hogy mindez, ami a fejetekben lejátszódik, lehet, hogy a fizikai síkon nem fog ténylegesen megtörténni, ennek ellenére a hatása mégis ez lesz. Tehát a hatását mégis meg fogjátok érezni. Annak ellenére, hogy nem fog ez megtörténni, például, hogy leordítom a másiknak a fejét, de valahogy ennek a leordításnak a következménye, ami lenne, az megtörténik. Mondok erre egy nagyon egyszerű példát. Csináltak egy ilyen kísérletet, hogy valaki úgy edzett, hogy leült egy székre, becsukta a szemét, és elkezdte elképzelni azt, hogy hogyan súlyzózik, mindent. Tehát, hogyha, mintha lement volna az edzőterembe, és akkor elkezdte valamelyik izmát, elkezdte így dolgoztatni fejben. És ha hiszitek, ha nem, x idő múlva azok az izmok valóban sokkal erősebbek lettek, mintha lejárt volna súlyzózni. Vagy, tehát mintha ténylegesen megcsinálta volna. És csak ennyi kell, hogy fejben mi történik. Ezért nagyon fontos, hogy mivel töltjük ki a fejünket, hogyha nem tudjuk szép dolgokkal, mert éppen sírhatnékunk van, és nem tudjuk ezt lecserélni boldog gondolatokra, akkor inkább kezdjünk el énekelni. De ne olyan sírós fajtát, hanem valami szépet, valami felemelőt. Nekem hál' Istennek megadatott az, hogy gyerekkorom óta én mindig zsoltárokat énekeltem, amikor bármilyen bajom volt, és akkor ezt itt nagyon ösztönösen csináltam, vagy még korábban Mozartot dudolgattam állandóan, és mindegyiket javaslom, tehát ez egy rendkívül jó szokás, mert a Mozartnak például olyan a rezgése, olyan a frekvenciája, ami emel, hallgatni is, dudolgatni is. Tényleg javaslom, hogy ezzel emeljétek ezzel tudjátok emelni a rezgésszinteteket. Na de visszatérve ide, tehát, hogy olyan egészségtelen kötődéseket tudunk kialakítani, és szokásokat tudunk felvenni, ami miatt lehetetlen kijönni ebből a ketrecből, ahova saját magunkat zárjuk, sőt, még csak meg sem tud fordulni, hogy süssön rá a nap, és hogy tényleg élvezze a napsütést, és annak a melegét, és a tápláló voltát. Úgyhogy ez például most egy ötlet volt, hogy hogyan tudjátok ezt így megvalósítani, majd tudhatná ő is, ha hallgatna bennünket, és nem teszi, akkor erről most lemaradt. De ti nem, mert itt vagytok, és nektek meg azt mondom, hogy nem maradjatok le az Ikerláng workshopról, ami az ősz utolsó sok ilyenje lesz a jövő szombaton, vasárnap, tehát október 11-12-én, és 9-e éjfélig lehet rá jelentkezni, a leírásban megtaláljátok, és például ott mondok egy trükköt arra, nem csak trükköt, egy olyan módot, ami ezt a példában említett 100 életet le tudja rövidíteni, sokkal rövidebbre, és a szenvedést is le tudja rövidíteni. Hasonlóan itt az énekléshez és a gondolat lecseréléshez, ami miatt nem tudjuk megélni azt, amit ad nekünk az élet, mert hát ad, neki is ad, és egyszerűen nem látja, mert bezárta magát.
ti ne kövessétek ezt az utat, nem biztos, hogy oda vezet, ahova szeretnétek. Úgyhogy örülök viszont, hogy itt vagytok, és köszönöm, ha megírjátok a kommentbe, hogy mi a véleményetek erről. Köszönöm, ha megírjátok, hogy milyen módon cserélitek ti a negatív gondolataitokat, vagy lecserélitek-e egyáltalán, illetve volt-e vagy van-e valami más szokásotok, ahogyan ezt így ki tudjátok magatokat húzni ezekből a negatív megtapasztalásokból. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!